Om Gyanatimavasya Shaksho Unmilitam Vena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangam Nagayate Guri Yakripa Tamaham Vande Shri Dinataranam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Namane Namaste Saraswati Devi Gaurani Pracharane Nirvishesha Shanivadi Paschachade Shatane Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare. I would just like to speak a little on the theme that Shivaram Maharaj introduced in his presentation. Egy témáról szeretnék röviden beszélni, amit Shivaram Maharaj az előadásában bevezetett. And the reason why I will speak on it is because it was very closely connected to the topic about which I was reading together with my god brother today. És azért akarok erről beszélni, mert ez nagyon közeli kapcsolatban áll egy témával, amiről olvastam ma az egyik Isten testvéremmel együtt. I didn't read about Radha Kunda. Nem a Radha Kundról olvastam. I was reading from Brihad Bhagavatamrita. Brihad Bhagavatamritából olvastam. And we've just entered the realm, we just entered into the topic about worshipping the deities. És most léptünk be a Murti-imádat témájába. And Gopakumara was asking Narada Muni a question after he heard about all the varieties of forms that the Lord accepts throughout the spiritual world and even throughout the material universes. És miután hallott mindazokról a formákról és azoknak a változatairól, amit az Úr elfogad a lelki és az anyagi világokban, akkor Gopakumar azt kérdezte Narada Munitól. And there are unlimited forms of the Lord which he accepts in order to reciprocate the various types of love that devotees have towards the Lord. Az Úrnak számtalanféle formája van annak megfelelően, hogy viszonozni tudja a baktáknak a számtalanféle szeretetét. And Gopakumar had asked Narada Muni a question about what about the deities? Narada Muni pedig Gopakumartól megkérdezte, hogy és mi van a murtikkal. Because the pure devotees who render service to the Lord in the spiritual world, they have a perfect connection with the Lord. Mert hogy a tiszta bakták, akik a lelki világban végeznek szolgálatot az Úrnak, nekik tökéletes kapcsolatuk van vele. And the Lord, in whatever form they worship, perfectly reciprocates with those devotees' moods of affection in such a way that the devotee is completely happy, satisfied. És bármilyen formát is imádjanak ezek a bakták, az Úr azért, hogy az ő hangulatukkal és ragaszkodásokkal viszonozzon, akkor ezáltal teljesen elégedettek lesznek a bakták. And that eternal happiness he experiences, the devotee experiences in relationship with the Lord is eternal and ever increasingly satisfying. És az a boldogság, amit a bakták tapasztalnak az Úrral való kapcsolatukban, az örök, és egyre nagyobb elégedettséget nyújt. And now Gopakumar asked Narada Muni, because all this was being explained by Narada Muni to Gopakumar, who was presenting what he heard from Narada Muni to the Mathura Brahmin.
Mert mindezt Gopakumar Radha Munitól hallotta, és aztán mindazt, amit hallott, elmondta a Mathura Brahmanának. What about the form of the deity? És akkor megkérdezte, hogy és mi van a Murti formájában. Because these eternal forms of the Lord that exist in the spiritual world, in Vaikuntha and beyond, they are eternal manifestations of the Lord. Mert mindezek a formák, akik a lelki világban, Vaikuntán és azon túl léteznek, ezek az Úr örök megnyilvánulásai. And the worship of the deity, whatever form the Lord accepts, to accept that worship is also perfect. És a Murti imádata, bármilyen formát is fogadjon el az Úr, hogy elfogadja ezt az imádatot, az is tökéletes. Because Krishna has accepted that form. Mert Krishna elfogadta azt a formát. Specifically to accept the service for those devotees who achieve the perfected stage. Kifejezetten azért, hogy elfogadja azoknak a baktáknak az imádatát, akik elérték a tökéletes szintet. This is discussed right after there was a discussion about the two types of souls who exist in Vaikuntha, the perfected souls, the Nitya Siddhas, and the Sadhana Siddhas. És ez közvetlenül azután volt, hogy arról beszéltek, arról a kétféle tökéletes lélekről, akik Vaikuntán élnek, a Nitya Siddhákról és a Sadhana Siddhákról. And therefore the Sadhana Siddhas, how do they achieve their perfected service and their eternal perfected relationship with the Lord? It's by meditating and serving a form of the Lord as He has manifested Himself in this world. És a Sadhana Siddhák hogy érik el a tökéletességet és a tökéletes szolgálatukat, úgyhogy hogy meditálnak és szolgálják az Úrnak egy olyan formáját, akit megnyilvánított itt az anyagi világban. And Shriram Vraja was mentioning the point, if one is in the right consciousness, if one is in the frame of mind, then the result can be very quick. És Shriram Maharaj említette ezt a pontot, hogyha az ember megfelelő elmeállapotban, megfelelő tudatban van, akkor nagyon gyors lehet az eredmény. And if contrary to that, if one is not in the right consciousness, what was the word you used? Staggered? I think you used the word staggered, or delayed. Staggered, I think is the word you used. És hogyha valaki nincs a megfelelő tudatállapotban, akkor pedig akadozhat ki és leklethet a fejlődése. And it just so happens, this point I discussed with his godbrother. He was speaking to me about how today and the last week he has been going daily to take bath in Radha Kunda. És pont erről beszéltem, erről az Isten testvéremmel, hogy az elmúlt héten, és ma is minden nap elment megfürödni a Radha Kundban. And he was telling me that when we got to this particular section about delayed responses to the worshippers who are not in the right consciousness, and we discussed it in the way that we did. Right after that discussion, his next visit to Radha Kunda was an attempt to be more conscious of what's actually happening right now as he's submerging himself in Radha Kunda. És miután beszéltünk erről, hogyha nincs megfelelő tudatban az ember, akkor akadozhat a fejlődése, akkor amikor következő nap elment megfürödni a Radha Kundban, akkor nagyon próbált arra koncentrálni, ami történik, és hogy megfelelő tudatban legyen, amikor fürdik. I won't say yet what happened when he did that, but let me bring you to that point of what we discussed. Nem fogom elmondani, hogy mi történt, de hadd mondjam el arról a pontról, amiről beszéltünk. Because it's directly in response to the point about a potentially quick realization that will manifest to one who serves in the right consciousness. Mert közvetlen kapcsolatban áll azzal a pontban, hogy mi történik, ha valaki megfelelő tudatban szolgál, hogy milyen gyorsan tud megvalósításra szert tenni. And the potentially delayed
result or fruit, palam, fruit that comes to those who still are not in the right state of consciousness, and what to speak of, commit offenses. És a potenciális hatásáról annak, hogyha valaki a nem megfelelő tudatban végez szolgálatot, nem is beszélve arról, hogyha sértéseket követel. And this discussion was specifically spoken about in relation to the Vaishnava, or the devotee who was worshipping the deity. És ez a beszélgetés kifejezetten azzal kapcsolatban történt, azokkal a baktákkal kapcsolatban, akik a murtikat imádják. Because Gopakumar had just heard all about these wonderful relationships that take place between the devotee and the Lord in his eternal forms, but now he wanted to try to gain a better understanding. Why have I heard through the study of various scriptures that the service to the deity is somehow spoken disparagingly, as if it's not as perfect as a direct connection with the Lord in the spiritual world. Mert Gopakumar hallott mindezekről a csodálatos szolgálatokról az Úr formáinak, de a szentírásokból arról is hallott, hogy úgy van leírva, mint hogyha a murti szolgálata nem lenne annyira tökéletes, mint az Úr formáinak a szolgálata a lelki világban. Because he had heard various references that one who worships the deity and the improper consciousness, or one who worships the deity cannot achieve the same result as one who has a direct relationship with the Lord. Why is such statements made? Mert különböző utalásokat hallott arra, hogy ha valaki a murtikat imádja, akkor ez nem ugyanolyan jó, mintha az Úr formáját imádja a lelki világban is. Miért van ez? And then there was a discussion about one who actually sees that worship of the deity is in a form of whichever he accepts. If one is fully conscious of the Lord's presence in that form, it is as good as the same consciousness of the devotee who has a relationship with the Lord in the spiritual world. És aztán szó volt arról, hogyha valaki az Úrnak imádja azt a formáját, amit itt elfogadott, bármilyen forma is legyen is az, és megfelelő tudatban imádja, akkor az ugyanolyan jó, mint hogyha a lelki világban van kapcsolata az Úrral. And Narada Muni even goes as far to say that even if he worships a concocted form of the Lord, és Narada Muni még azt is mondja, hogy még ha az Úrnak egy kitalált formáját imádja, even if it's a concocted form of the Lord, if the worshipper is fully conscious in his mind that this is the Lord, he gets the same result. még ha kitalált is a forma, hogyha teljesen tudatos az elméjében arról, hogy ez az Úr, akkor is ugyanazt az eredményt kapja. And then Narada Muni says, even if one worships a blade of grass, És aztán Narada Muni azt mondja, hogy még ha az ember egy fűszálat is imád, and in that blade of grass one goes on worshiping, seeing Krishna's presence as the super soul within the grass. és azzal a tudattal imádja a fűszálat, hogy látja, hogy itt van Krishna ebben a fűszálban, mint a felső lélek, then he will get the same result as worshiping the Lord. ugyanazt az eredményt fogja kapni, mintha az Urat imádná. And so there's of course a deity form, a concocted form, a blade of grass, and the whole point that was being made is that there is a very quick result for those who are always meditating on the Lord. Tehát itt van ugye a murti forma, a kitalált forma, a fűszál, de az a lényeg, hogy nagyon gyors az eredmény, hogyha az ember mindig az Úron meditál. Because their worship is complete. Mert teljes az imádatuk. However, Narada Muni then explains that the reason why you've heard disparaging statements
about those who worship the deity form of the Lord is because generally, if they're not careful, they will commit offenses. De Narada Muni elmagyarázza, hogy annak az oka, hogy hallhattál olyan állításokat, amik nem igazán bátorítóak arról, hogy a Murtit imádjuk, az azért van, mert általában elkövetnek sértéseket. If I remember correctly, Narada Muni even said that the person who worships the deity, and even if a Vaishnava comes and he considers his worship of the deity to be more important than the appearance of the Vaishnava, and he doesn't properly recognize the Vaishnava while he's worshipping the deity, ha jól emlékszem, akkor Narada Muni még azt is mondja, hogy ha valaki imádja a Murtit, és közben bejön egy Vaishnava, és nem ismeri el a jelenlétét, nem köszönti megfelelően. he said because of that attitude, it is actually offense because one should properly receive a Vaishnava even if one is worshipping the deity. Akkor a hozzáállása miatt ez egy sértés, mert még akkor is megfelelően kell fogadni egy Vaishnavát, ha az ember a Murtit imádja. But if the Vaishnava is a true Vaishnava, he will overlook it and he will see it as insignificant. De hogyha a Vaishnava egy igazi Vaishnava, akkor nem fogja ezt figyelembe venni, és jelentéktelennek fogja tekinteni. And therefore he doesn't take offense of the actions of the worshipper of the deity in that particular instance. És nem sértődik meg a Murti imádójának a tettein ebben a bizonyos példában. Of course, there was no discussion about what happens if Krishna takes offense, but Persze arról nem beszéltek, hogy mi van, ha Krishna there was discussion. megsértődik. Volt róla? Huh? I don't know if there's discussion, I'm just saying he takes offense. Oh, huh? He takes offense. Yes, yes, Krishna takes offense. Nem ismerem ezt a beszélgetést, csak mondom, hogy Krishna megsértődik. And that's why it's even said that the holy name of the Lord is even more merciful than the deity form of the Lord, because by offenses that are committed to the deity, there's consequences, but the only way to become freed from the reactions of offense of Krishna in the form of the deity is to take shelter of the holy name. Ezért mondják, hogy a szent név az kegyesebb, mint a Murti, mert hogyha valaki Murti imádat közben követel sértéseket, annak lesznek következményei, és az egyetlen mód arra, hogy megszabaduljunk tőlük, ha menedéket veszünk a szent névnél. Who is not different, of course, who is not different from his name. Akit persze ő nem különbözik a nevétől. Of course, one can also go to the Vaishnava and beg forgiveness for the offense. Persze az ember oda mehet a Vaishnavához és bocsánatot kérhet. And the whole story of Durvasa Muni's offense to Maharaj Ambarish highlights that point. És Ambarish Maharaj és Durvasa Muni története erre világít rá. So, anyways, to continue with this point, and I'll get to the point very soon. És hogy folytassam ezt a témát, és mindjárt odaérek a lényeghez. Because it's really, it was quite revealing when we were having this discussion about worshiping in the right consciousness. Hát ez egy komoly megvalósítás, megértés volt, amikor beszélgettünk erről, hogy a megfelelő tudatban végezzünk imádatot. I remember, were you there in 1976 when we went to Radha Kunda? Ott voltál 1976-ban, amikor elmentünk Radha Kundhoz. Huh? What's that? You didn't jump in. Nem ugrottam be. No, I didn't either, actually. Én sem. But I did go in. De bementem, But I didn't jump in. de nem ugortam. Prabhupada, when he heard about what happened, we were there. The devotees essentially, we arrived at Radha Kunda. Devotees, and of course, devotees were very uncomfortable by the heat, and when they saw Radha Kunda, it was like they saw it like an Olympic pool. Odaértünk a Radha Kundhoz, és persze a baktáknak már nagyon melegük volt, nagyon kényelmetlenül érezték magukat, és amikor meglátták a Radha Kundot, akkor úszómedencének nézték. And all sides of Radha Kunda, you see the devotees just diving and swimming. Csak azt lehetett látni, hogy bakták a Radha Kund minden oldaláról ugrálnak bele.
And it was because of that event that Prabhupada actually said that nobody should swim in Radha Kunda anymore. És ezért volt, ez volt az oka annak, hogy Prabhupád azt mondta, hogy többet ne ússzanak a bakták a Radha Kundban. Certainly that's an example of not only not being in the right consciousness, Ez egy nyilvánvaló példája annak, ha valaki nincs megfelelő tudatban, but committing great offenses to Radha Kund. nagy sértéseket követel a Radha Kundánál. And in some cases touching Radha Kund first with one's feet as they jump again. And anyway, so many offenses were there. Bizonyos esetekben, hogyha a lábukkal értek hozzá először a Radha Kundhoz, amikor beugrottak, annyiféle sértés volt. So the point that Narada Muni was making to Gopakumara about worship of the deity is that even if one commits offenses, if one goes on serving the deity and determined to continue serving the deity, the reaction or the fruit of that worship will come, but it will be delayed. A lényeg annak, amit tehát a lényeg az volt, amit Narada Muni mondott arról, hogy a murtimádat közben, hogyha valaki sértéseket követel, de folytatja a murtimádatát, akkor lesz eredmény, de késleltetve lesz. It could take a very long time before the worshipper achieves the fruit, but the point is that even if he doesn't see that the Lord is non-different in the form of the deity, if he continues and remains determined to continue serving in that mind, in that way, he will get the fruit. Of course, a better position is not to commit the offenses and to see the deity is non-different from the Lord. De azt mondja, hogy még ha nem is látja az ember azt, hogy a murti nem különbözik az Úrtól, de folytatja az imádatot, akkor el fogja érni az eredményt, csak nagyon lassan. Persze jobb, hogyha nem követünk el sértést, és látjuk, hogy a murti nem különbözik az Úrtól. And when we were discussing that point, the thought came to my mind of the verse, Nama parada yuktanam namanyeva haranchigam avishanti prayuktani tanyevarta katanicha. That the chanting of Hare Krishna is recommended for those who are committing offenses. És akkor erről a versről beszéltünk, ami azt mondja, hogy a Hare Krishna éneklését azoknak ajánlják, akik sértéseket követnek el. Because even if one is committing offenses, gradually, if he just goes on chanting Hare Krishna, he'll become free from offenses. Hát, hogyha még ha sértéseket is követ el valaki, hogyha csak folytatja az éneklést, akkor meg fog szabadulni a sértésektől. So in the same way as worshiping the deity form of the Lord in right consciousness, one gets a quick result. Ugyanilyen módon, hogyha az ember megfelelő tudatban imádja az Úr murti formáját, akkor gyors eredményt kap. But if offenses are committed, then it is a delayed result. But it will come. De hogyha sértéseket követel, akkor késni fog az eredmény, de jönni fog akkor is. So in the same way in the chanting of the holy name, if one is chanting with offenses, then if one goes on chanting, gradually one will become free from those offenses. Ugyanígy, ha az ember énekli a szent nevet, és sértéseket követel, de folytatja, akkor meg fog szabadulni ezektől a sértésektől. Of course, there is also that verse, Bahu Janma Kariyari Kirtana Taputai Krishna Padi. What is that verse? Vemadana, yes. That if one can go on chanting the holy name, if one is committing offenses, one can go on chanting the holy name for millions of births, but he'll never get the result, Krishna Prema result of one's chanting. Persze ott van ez a vers is, hogy ha az ember sértéseket követel, akkor életek milliójáin keresztül énekelheti a Hare Krishnát, és mégse éri el az eredményét. I'm not going to try to reconcile that now. Ezt nem próbálom meg most feloldani, ezt az ellentmondást. Unless somebody else wants to. Ha csak valaki más nem akarja. I should let Madhavananda speak. Hagyom, hogy Madhavananda próbálja. But in regards to Radha Kund and getting a quick result,
and Radha bathing in Radha Kund and getting a staggered result, this type of delayed result is described in great detail in Brihad Bhagavatamrita. De visszatérve arra, hogyha megfőtünk a Radha Kundban és gyors eredményt kapunk, vagy pedig egy akadozó eredményt, ezt részletesen leírja a Brihad Bhagavatamrita. Whereas the quick result will manifest to those devotees who are simply perpetually in the right consciousness and while engaged in their worship. A gyors eredményt azok a bakták fogják megkapni, akik folyamatosan a helyes tudatban vannak, miközben az imádatokat végzik. And by having this discussion and reading some of these verses, we still have more to go. The devotee with whom I was reading, he was expressing how his bathing in Radha Kund, his worship of the deity, and his daily activities as a result of reading Sanatana Goswami's commentaries and verses from this section of Brihad Bhagavatamrita, he found them to be very enlightening and inspiring. És ez a bakta, akivel beszélgettem, mondta, hogy akkor fürdik minden nap a Radha Kundban, és imádja a Murtit, és az, hogy ezt a beszélgetést, amiről itt szó van, ezt nagyon jó megértéseket kap belőle. Because the fact of the matter is, as Maharaj explained, I mean, Radha Kund is liquid Radharani. És nagyon inspirálja, mert ahogy Maharaj elmagyarázta, az a tény, hogy a Radha Kund az folyékony Radharani. I mean, imagine if one is in the right consciousness taking bath in Radha Kund. Csak képzeljétek el, hogyha valaki a helyes tudatban van, és úgy fürdik meg a Radha Kundban. Imagine the benefits one gets if one is in the right consciousness of worshipping the deity and in chanting the holy name of the Lord. És képzeljétek el, milyen áldásokat kap az, aki megfelelő tudatban van, amikor a Murtit imádja, vagy a szent nevet énekli. The fruit of one's worship becomes quickly realized for those who are in the right consciousness. Azok számára, akik helyes tudatban vannak, az imádat gyümölcse nagyon gyorsan megvalósul. And hopefully I can learn something for what my god brother told me with his own realization and experiences. És remélem, hogy tudok valamit tanulni abból, amit az Isten testvérem mondott nekem a megvalósításairól és tapasztalatairól. And I can potentially derive the same benefit as he did by reading these verses and commentaries by Srila Sanatana Goswami. És potenciálisan ugyanazt az áldást tudom megkapni, amit ő abból, hogy olvasom Sanatana Goswaminak ezeket a verseit és magyarázatait. I'll stop there. Thank you. Most megállok. Köszönöm szépen, Hare Krishna. Just briefly, and then devotees will have to excuse me because I can't sit anymore. I have to, my back hurts too much. Rövid leszek, és elnézést kérek a baktáktól, mert nem fogok tudni tovább ülni, nagyon fáj a hátam. I still don't have all of it, but maybe one of you can. Oh no, my professor will tell me in a minute. But states of consciousness, waking, sleep, deep sleep, tritiya, and then spiritual consciousness is turiya, and the fifth stage of consciousness is... Prakata. Huh? Prakata. No. It's something connected with the five, and... Szóval a tudatszintek van az ébrenlét, az alvás, a mély alvás, és aztán van a
transzcendentális tudat, és várom, hogy a professzorom megírja az 5-et. Anyway. I always thought it was Pratyakša Parokša. Aparokša. Oh. Adhoksaja. Turiyatita. Turiyatita. Beyond the fourth. Yeah. And that's Krishna consciousness. Ez a 4. után, vagy 4. fölött, és ez a Krishna tudat. Yeah. I don't know what the Sanskrit is for first and second, but Tritiya, Turiya, Turiyatita. Nem tudom, mi az első, második szanszkritból, de Tritiya, Turiya és Turiyatita. Apologies. Guraganya Gochugaloruharam Goranga Gurichama Gopyarakopa Briksham Gopala Gada Ratidam Yati Singha Gora Govinda Deshi Kavaram Satatam Namami Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vanchakalpataru Vishchan Kripasindhu Yevacha Patitanam Pavanero Vaishnaveyo Namo Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasari Gaura Bhakta Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. I'm feeling a little nervous. I hope somebody can understand. Remélem, hogy egy kicsit ideges vagyok. In the Bhagavatam, in the 5th canto, in one purport, Srila Prabhupada speaks about what he calls Maryada Vyatikram, or the offense of speaking in front of a superior person. He's leaving. I said he's leaving, so you don't have to worry about it. You don't have to worry about the offense anymore. We were hearing this Radha Kundastakam from Srila Raghunath Das Goswami. Hallottuk Srila Raghunath Das Goswamitól ezt a Radha Kundastakamot. Srila Ram Maharaj Ki. He's written many prayers. Another prayer that comes to my mind is his Govardhan Vasa Prarthana Dasakam. Sok hasonló imát írt, és a másik, ami eszembe jut erről, az a Sri Govardhan Vasa Prarthana Dasakam. And in the first verse he describes az első versben leírja. Nijapati Buja Dandat Chatjavavam Kripadja Pratihata Madhajisto Danda Devinda Garva Tula Pritula Shaila Shani Rupa Kriyamme Nijanikati Vasam Dehi Govardhanatvam. Says that Nijapati Buja Dandat Chatjavavam Kripadja. The Giriraj became a chatra, an umbrella, on the hand of his beloved Krishna. Az első versben leírja, hogy Giriraj csatra, vagyis ernyő lett az ő szeretett Krishnájának a kezében. And by so doing, Pratihata, he destroyed és ezáltal lerombolta 3 types of pride of Indra. Indrának a 3-féle büszkeségét. Pratihata, Mada, Drishta, Udanda, Devendra, Garba. Garba means pride. A garba büszkeséget jelent. And he describes 3 aspects of pride. És a büszkeség 3 különböző aspektusát And if you írja think le. about them, they go in a consecutive order. És ha elgondolkodsz rajta, akkor látod, hogy ezek egymás után következnek. Mada, Drishta, Udanda. These are 3 different synonyms for Garba or pride. Ez a Madadrista és Udanda, ez a 3 szinonimája a garba vagy büszkeség szónak. Mada means pride, but Mada also means intoxication. Mada büszkeséget jelent, de a megmámorosítás, And this is megmámorosító what I büszkeséget. fear.
És ettől félek, that you become intoxicated. Now I'm sitting here speaking in front of the GBC, Radha Krishna Prabhu, and next to Naranjan Maharaj, and you become intoxicated. és ettől félek, hogy megmámorosodok attól, hogy itt ülök a GPC előtt és Sri Ranjan Maharaj előtt. And Indra was literally becoming intoxicated, drinking soma beverage. Indra emellett még szó szerint is megrészegült a szóma italtól. And the mada, intoxication of pride, came to the next one, which is drishta. És ez a mada, a büszkeség vagy megmámorosodás, ez a következő szintet elérte. Drishta means impudence. A drishta szintet, ami a szemtelenség. This is Maryada Vyatikram. When you try to speak in front of a superior person. Ami a Marjáda Vyatikram, hogyha egy idősebb személy előtt próbálsz beszélni. Or in Indra's case, he became intoxicated, and he became so impudent that he demanded all the Brijbasis worship him. De Indra esetében ő annyira megrészegült ettől, hogy azt követelte, hogy az összes Brijbasit őt imádja. And Krishna was thinking, what is this Indra? I gave him some appointment, but the Brijbasis, they're my family and friends. They're millions of times more dear to me than Indra. They're millions of times more advanced than Indra. És Krishna meg gondolkodik rajta, hogy hát ki ez az Indra? Jó, persze kineveztem valakinek, de a Brijbasik meg a családtagjaim, és sok milliószor kedvesebbek nekem, mint ez az Indra. So from this pride of intoxication, mada, comes drishta, some impudence. A mada megrészegülésétől abból jön a szemtelenség, az ista. And then from that impudence comes udanda, where you go to do some violence against some superior person. És ebből jön az udanda, amikor már képes vagy erőszakot is elkövetni egy felsőbbrendű személy ellen. And that's what happened to Indra. És ez történt Indrával. So, Naranjan Maharaj, I'm feeling very uncomfortable speaking in front of you. Please forgive me. Well, if you Ramraj left, you don't have to worry anymore. That makes me more nervous. Naranjan Maharaj, kérlek, bocsáss meg, hogy előtted beszélek, és Sikor Maharaj már elment, úgyhogy ne aggódj. Hát attól most még jobban aggódok, hogy beszéljek. So, I was just thinking about the way I speak, and I'm listening to the way they speak, and there's a big difference. Csak elgondolkodtam azon, hogy én hogy beszélek, és láttam, hogy ők hogy beszélnek, és nagy a Because különbség. I'm an empirical kind of person. I'm thinking, I'll quote this verse, I'll do this thing, and they're speaking just naturally from the heart. Mert én egy ilyen empirikus személy vagyok, és így gondolkodok, hogy jó, akkor ezt a verset fogom idézni, és azt fogom mondani, és ők meg természetes módon a szívből beszélnek. But I have some instruction. Maharaj asked me, he said we should speak something about this pastime. De van egy utasításom, Maharaj kért, hogy beszéljek valamit. Where was way off. Kettő is Didn't van. follow the So we'll try. But I would like to take shelter of a prayer to begin with. Szóval próbálok, de először szeretnék menedéket venni ennél az imánál. This is a prayer to Shrimati Radharani. Ami Srimati Radharanihoz szóló ima. See, today, I should say this before, today there's 2 appearances and 1 disappearance. Ma 2 megjelenési nap van, és egy személynek az eltávozási napja. Today is Radha Kunda Prakata, Ugye ma Radha Kunda Prakata van, and Srila Jiva Goswami, in his Laghu Vaishnava Toshini commentary in 10th canto, he says it's during the Chaitra Purnima, which is today, that Radha Kunda appeared. a Lagova és Novatosaniban a 10. énekhez fűződő magyarázatában Srila Jiva Goswami magyarázza, hogy ezen a napon történt az, hogy Radha Kunda megjelent a Chaitra Purnima napján. I'm so happy to see devotees observing the festival on this day. És nagyon boldog vagyok, hogy látom, hogy ezen a napon tartják meg ezt a fesztivált a bakták. Now you might be feeling possibly a little funny doing it today, Lehet, hogy kicsit furcsán érzitek magatokat, hogy ezt ma csináljátok. because as Naranjan Maharaj was mentioning, one of his godbrothers went to take bath today at Radha Kunda, and there was practically nobody there.
hogy Sri Ranjan említette, hogy volt egy Isten testvére, aki elment a Radha Kundhoz fürdeni, és szinte senki nem is volt ott. But this is the day, according to Shastra, that Radha Kund appeared. De a sásztrák szerint ez az a nap, amikor Radha Kund megjelent. But on most Gaudiya calendars, it includes Gaudiya Mat and Babaji's also, it says Radha Kund Prakat on the day of Bahulashtami. De a legtöbb Gaudiya naptárban, a Gaudiya Matot és a Babajikat is beleértve, úgy van írva, hogy a Radha Kund Prakat az a Bahulashtami napján történt. If you look in the original Sanskrit literatures, Hari Bhakti Vilas, which speaks about Bahulashtami, there's no mention about Radha Kund Prakat on the day of Bahulashtami. De hogyha az eredeti szanszkrit irodalmunkat megnézed, Hari Bhakti Vilas, akkor nem találtok említést a Bahulashtami napján a Radha Kund Prakatról. But there's some Gaudiya Mat Bengali editions where they've added a line later that Radha Kund Prakat. De vannak olyan bengáli kiadások, ahol később oda tettek egy sort, hogy jó, ezen a napon van a Radha Kund Prakat. And most Gaudiya Vaishnavas consider it to be during Kartik on the day of Bahulashtami. És a legtöbb Gaudiya Vaishnava ezt úgy tekinti, hogy ez a Bahulashtami napján van a Kartik alatt. I have an allergy for big crowds. Én allergiás vagyok a tömegre. So that's one program I avoid. Szóval ez egy olyan program, amin nem veszek részt. But I have some friends who are more brave than myself who've gone there to take bath at Radha Kund on Bahulashtami. De vannak bátor barátaim, akik elmentek Bahulashtami napján Radha Kundban fürdeni. That day is glorified in the Padma Purana as being a very auspicious day to take bath. A Padma Puránában ez a nap dicsőítve van, hogy ez egy nagyon jó alkalom, kedvező alkalom fürdeni a Radha Kundban. Some say that the reason why Bahulashtami is important is because that was the day that Chaitanya Mahaprabhu discovered Radha Kund and Shama Kund. Valaki azt mondja, hogy Bahulashtami azért fontos, mert az volt az a nap, amikor Sri Chaitanya Mahaprabhu felfedezte a Radha Kund Shama Kundot. But Bahulashtami, it's on the Ashtami, the ninth day, and Chaitanya Mahaprabhu entered Braj on the Purnima, much later. Ashtami? Eighth day. Eighth day. De ugye ez Bahulashtami, ez a 8. nap, és Chaitanya Mahaprabhu a Purnima napján lépett be Vrindavanba később. There's no mention that I've seen anywhere that Bahulashtami is the day that Mahaprabhu discovered Radha Kund and Shama Kund. Some people think that way, maybe. Van, aki azt gondolja, hogy azon a napon fedezte fel Chaitanya Mahaprabhu Radha Kund Shama Kundot, de én nem láttam ezt leírva sehol. We don't really know, it's not mentioned in any shastras that I've seen, I've done some research on this, why Bahulashtami is particularly special. Én nem láttam sásztrában arról leírás, hogy miért különleges a Bahulashtami. But the point I'm trying to get to is there's two festivals. There's this day, the Chaitra Purnima, which nobody observes, and then there's Bahulashtami in Vrindavan, which is crazy. Szóval van ez a két nap, a mai nap, a Chaitra Purnima, amit senki nem követ, és a Bahulashtami napja, ami viszont őrülten nagy tömeg van. One devotee told me it took him about 5 or 6 hours just to make it to the Kund because the crowd was so thick. Egy bakta mondta nekem, hogy 5 vagy 6 órába került az, hogy odaért a Radha Kund partjára konkrétan, mert olyan nagy tömeg volt. And if you go to Radha Kund on Bahulashtami day, you'll find there's tens of thousands of people from Delhi come to Radha Kund. És hogyha Bahulashtami napján odamész, akkor több ezre jönnek Delhiből. And they bring pumpkins with them. És ezt a fehér tököt hozzák magukkal. And they throw those pumpkins in the Radha Kund. És ezt bedobják Radha Kundba. Radha Kund is full of pumpkins that day. Radha Kund aznap tele van. And they offer prayers. Ez a fehér tökkel, és Dhanam imádkoznak. Dehi, Rupam Dehi, please give me some money. I really want a nice child. Please give us a child. Dhanam Dehi, Rupam Dehi, nagyon szép gyereket akarok, gazdagságot.
So that's one festival. Ez egy fesztivál, And you're all welcome to go. és mindannyian elmehettek. But there's another day which is today. Van egy másik nap, ami ugye ma, And that's a very private thing. és ez egy nagyon bensőséges I think fesztivál, this is the best. és ez a legjobb. Because Radha Kund and worship of Radha Kund is something which should be very private. Mert a Radha Kund imádata egy olyan dolog, ami nagyon bensőséges kell, hogy legyen. So let me get to my prayer to Radharani. Akkor végre eljutottam az imámhoz, Radharanihoz. Pasanjahamaho nityam paraparada dharmaka shamashamam hare radha dehi me sadhu dharmakam. When Naranja Maharaj and Shri Shiva Maharaj were speaking, I was thinking about this verse. Amikor Niranja Maharaj és Srila Shiva Maharaj beszélt, akkor erre a versre gondoltam. And it has something to do with this festival today. És köze van a mai fesztiválhoz. Two appearances and one disappearance. 2 megjelenés és 1 eltűnés. This is Radha Kund Prakata, the appearance day of Radha Kund. Ez Radha Kund Prakat napja, megjelenése Radha Kundnak. And it's also Hanuman Jayanti. In Orissa, this is the day they observe the appearance day of Hanuman. És Orisszában a mai napon van a Hanuman Jayanti is, a Hanuman megjelenésének az I ünnepe. just finished a special edition of our Bindu magazine all about Hanuman and Jagannath Puri. Most fejeztem be ezt a különleges kiadását a Bindunak, ami Hanuman Jagannath Puriban. But we're not going to talk about Hanuman right now. De most nem erről fogunk beszélni. And it's a disappearance day, Ez egy eltűnés, eltávozási nap is, a day we celebrate amit ünneplünk. the disappearance of Aristasura. Aristasura eltűnése. And Aristasura has something to do with this kind of pride that Naranja Maharaj and Shiva Maharaj are speaking about. És Aristasurának van valami köze ehhez a fajta büszkeséghez, amiről Niranja Maharaj és Shiva Maharaj beszélt. We approach Radharani, we offer so many prayers, but where's the fruit? Hogy oda megyünk Radharanihoz és imádkozunk hozzá, de hol van a gyümölcse ennek? So I take shelter of this verse. És ennél a versnél keresek menedéket. Pasam jahamaho nityam paraparada dharmaka kshamashamam hari radha dehime sadhu dharmakam. Pasam jaham, my dear Radharani, I'm a pasandi. Kedves Radharani, Pásandi vagyok. What is a pasandi? Mi a Pásandi? Oftentimes Prabhupada translates pasandi as atheist. Pásandit Prabhupád sokszor ateistának fordítja. But if you look in the Sanskrit dictionary, there's a lot more subtle nuance there. De hogyha megnézel a szanszkrit szótát, akkor sok részlete van ennek. A pasandi is someone who's a pretender. Pásandi tetetőt is jelent. They're acting like something they're not. Valaki, aki úgy cselekszik, mintha valami lenne, de nem az. That's Aristasura. És ez Aristasura. Because he looks like Dharma personified. He's a bull. Mert úgy néz ki, mint a megszemélyesült Dharma. So in this prayer we say, Pasanjaham, oh my dear Radharani, I'm a pasandi. I'm a pretender. I'm just a bogus atheist. Kedves Radharánim, Pásandi vagyok, egy bógusz ateista. Képmutató. Then perhaps Radharani says, well, gosh, that's really bad. How often are you like that? Radharáni akkor mondja, hogy hát ez elég rossz. Milyen gyakran? And he says, aho nityam. I'm always like that. Mindig ilyen vagyok. Paraparada dharmakaha. My intrinsic quality is paraparada. I'm always committing offenses to everyone. A természetes tulajdonságom, hogy mindenki ellen sértéseket követek el. So my Guru Maharaj used to say, your only qualification is your disqualification. Guru Maharajom azt mondtam mondani, hogy az egyetlen képesítésed az az, hogy nincsen képesítésed. We should own it. We should admit our fallen position. És ezt valljuk be, ezt az elesett helyzetünket. So paraparada dharmaka, I'm always an offender. Mindig sértő vagyok. Kshamashvamam hare radha. Oh my dear Radharani, please be merciful. Kedves Radharani, kérlek legyél kegyes. Dehi me sadhu dharmakam.
Change my dharma, make me into a genuine sadhu. Változtasd meg a dalmámat, és tegyél egy valódi száduvá. So I'm thinking, I would like to tell this story, this Radha Kunda Prakata story shortly. It's a long story, but I'll tell it shortly. Ezt a Radha Kunda Prakata lilát, ezt röviden szeretném elmondani. Ez hosszú történet, de röviden. And I would like to say just a few words about Aristasura. És egy pár szót szeretnénk mondani Aristasúráról. And also about Kavi Karnapur. És Kavi Karnapurról. Kavi Karnapur has written a book called Ananda Vrindavan Champu. Kavi Karnapur írta az Ananda Vrindavan Champu című könyvet. Have any of you read Ananda Vrindavan Champu? It's in English now. Olvastátok? Ki olvasta? Okay. Now Ananda Vrindavan Champu is an unusual book. Az Ananda Vrindavan Champu egy nagyon szokatlan könyv. Kavi Karnapur, he mentions something very unusual in the book. Kavi Karnapur egy szokatlan dolgot említ a könyvben. He says that he finishes with the Julan Yatra, the swing festival. A Julan Játrával a hintázó ketteléssel fejezi be. And he says, but I'm not going to speak about, in this book, I haven't spoken about the Gopi Gita, the Gopis' prayers and separation. De mondja, hogy nem fog beszélni a Gopi Gitáról, a Gopiknak az elkülönülésben érzett imáiról. I've not spoken about Aristasura or Keshi. És nem beszéltem Aristasúráról vagy Késiről. Or the coming of Akrura. Vagy Akrura megjelenéséről Why Vrindávonban. is that? Miért? So I was contemplating this question. Ezen a kérdésen tűnődtem. Because the killing of Aristasura means the advent, the manifestation of Radha Kunda. Mert Aristasura elpusztítása az Radha Kunda megjelenését Okay, jelenti. I can understand why Kavi Karnapur doesn't want to speak about Krishna and Balaram leaving Vrindavan with Akrura. I got it. Azt értem, hogy Kavi Karnapur miért nem akar beszélni arról, hogy Krishna és Balaram elhagyja Vrindavanát Akrurával. I can understand why he doesn't want to speak about the Gopi Gita. It's just too intense. Értem, hogy miért nem akar beszélni a Gopi Gitáról, túl intenzív az egész. But why not speak about the killing of Aristasura and the manifestation of Radha Kunda? De miért nem beszél Aristasura megöléséről és a Radha Kunda megjelenéséről? That's our question. Ez a kérdésünk. In his Sarta Darshani commentary on the 36th chapter of the 10th canto, Srila Vishwanath Chakravarti Thakur tells a story about the advent of Radha Kunda. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur a Sarta Darshani-jában a 10-ének 36. fejezethez írott magyarázatában beszél a Radha Kunda He megjelenéséről. quotes different verses from the Adi Varaha Purana. Az Adi Vraja Puránából idéz különböző verseket. Before we come to that, in the Brihad Bhagavatamrita there's some interesting statements about Arista. Mielőtt még ehhez eljutunk, a Brihad Bhagavatamritában érdekes kijelentések vannak Aristáról. And Srila Sanatana Goswami says that Aristasura and Keshi are like the life breath, the two life breaths of Kamsa. És Srila Sanatana Goswami azt mondja, hogy Arista és Kési Kamszának az életlevegői voltak, a két életlevegője. They're the best servants of Kamsa. Kamsa legjobb szolgái voltak. Now Kamsa, according to Bhaktivinoda Thakur, represents the mundane head of religion. Kamsa Bhaktivinoda Thakur szerint a vallás világi fejét képviseli. And he sent so many different demons to Braj to try to kill Krishna. És egy csomó démont küldött Vrajába, ugye, hogy megöljék Krishnát. So he calls for Aristasura and Keshi one day. Hivatja Aristasúrát és Késit egy nap. And I just got this sign I should quit. I'm confused now. I'm just beginning. I'll finish. He called for Keshi and Arista, and he said, I made a mistake. I called for Putana and Bakasura and all. I should have called for you guys to begin with. Kamsa így mondja nekik, hogy hát hívtam ezt és azt, de egyből ideget kellett volna hívnom. So he told Keshi, you stay back a little bit. We're going to send Arista now.
Késinek mondja, hogy te maradj még itt, most Aristát küldjük. Bhaktivinoda Thakur in Chaitanya Siksamrita, he explains that all the different naimittic leelas or occasional pastimes in Braj represent different obstacles in devotion. Bhaktivinoda Thakur magyarázza a Chaitanya Siksamritában, hogy a különböző naimitika lélák nem, hanem az occasional pastimes. Az alkalmi kettelések, azok egy-egy anatát képviselnek. He describes Keshi in Bengali. A Késit bengáliul leírja. Amir Bodha Bhakta o Acharya Abhiman. The attitude that I'm a great devotee, I'm an Acharya. Ez Késinek a hozzáállása, hogy nagy bakta vagyok és ácsárja. That killing of Keshi, that's the 20th obstacle. Ez a Késinek a megölése, ez a 20. akadály. The 19th obstacle is Aristasura Vrishabhada, the killing of Aristasura. A 19. akadály pedig az Arista Brisának a megölése. Which he comments, he says, Chala Dhamedra Abhimani. That someone is practicing some Chala Dharma, some fake, pretentious dharma. Az valaki, aki egy ilyen csaladharmát, vagyis tetető dharmát gyakorol. And he has some abhiman, some pride. És abhimánya, büszkesége van erre. And this is what I was thinking about when Shri Shivaram Maharaj and Shri Naranjan Maharaj was speaking. És erre gondoltam, amikor Shri Shivaram Maharaj és Shri Naranjan Maharaj beszéltek. The bhakti is svabhaviki by nature, it's natural. Ugye a bhakti a svabhaviki, természetes. And they were both speaking in such a natural way. És mind a ketten nagyon természetes módon beszéltek. But when I speak, it's something more like Aristasura. Én beszélek, az inkább olyan, mint Aristasura. Chala Dharma Dera Abhimani. We try to, I'll quote this, we'll do that. And it's not really natural. Csaló dharma, ezt idézem, azt idézem, és nem igazán természetes. But he looks like a great personality. He's a bull. Bulls are religious, right? De úgy néz ki, mint egy nagy személy, nem? Bika, akik ugye vallásosak, But he's just putting on a show. de csak tetető. Bhakti ke avahela karana. And he's neglecting genuine bhakti. This is Arista. És elhanyagolja a valódi bhaktit, ez Arista. Therefore, tahara dvangsa, he falls down. Ezért leesik. So this Aristasura Vad, this killing of Arista, represents the fall down of a devotee who's imitating. Ez az Aristának a megölése, az egy olyan bakta leesését jelképezi, aki csak tetet. These are the two life breaths of Kamsa. Ez volt Kamsa két életlevegője. Aristasura and Keshi. Aristasura és Kési. And Keshi represents again Ami Bodho Bhakta, Oacharya Abhiman, the attitude that I'm a great devotee. Kési ugye azt a hozzáállást képviseli, hogy nagy bakta és ácsája vagyok. So Aristasura came running into Vrindavan, so did Keshi. Arista berohant Vrindavanba, Kési is. That's the first problem. Ez az első probléma. Because Vrindavan is a very intimate place. Mert Vrindavan egy nagyon bensőséges. And here are these two persons acting like big religious fellows. És itt van az a két fickó, akik úgy cselekednek, They mintha don't nagyon know anyone in vallásosak lennének. Vrindavan. Úgy csinálnak, mintha nagyon vallásosak lennének, és senkit nem And you're just running in. Ami Bodho Bhakta, Oacharya Abhiman, I'm a big devotee. Nagy bakta vagyok. And all the Bijbasis are like, they're frightened. És akkor is bászik pedig megijednek tőlük. They're thinking, we had such a nice sangha, such a nice community, and then this fellow shows up. Oh my God. Olyan szép szangánk volt, és akkor bejön ez a fickó. Ja, Istenem. And they started calling out to Krishna. És elkezdenek Krishna után There's many kiabálni. interesting details we won't go to. Sok érdekes részlet van ebben, ezen I'm is gonna nem get in tudjuk, mert fogalba kerülök. Keshi came, Arista came running in, and Krishna just leaned on one of his friends. Arista így berontott, és Krishna csak rátámaszkodott az egyik barátjára. Krishna looked at him and said, do you have a problem, sir? Krishna ránézett, Uram, van valami problémád? And Arista became furious.
Arista pedig nagyon dühös lett. Because Krishna was Swabhaviki, he's natural. Mert Krishna Swabhaviki volt, természetes. And Arista started sweating and breathing very deeply, making loud noises. Arista pedig verejtékezni kezdett, és nagyon hangosan lélegzett, lihegett. He attacked Krishna. Megtámadta Krishnát. And Krishna just kind of casually reached over and broke off his horn and beat him to death with that horn. És Krishna ilyen lazán letörte az egyik agyarát, és azzal agyonverte. Now, okay, let's understand this. Arista represents someone who's a false representative of religion. Arista tehát azt a személyt képviseli, aki a vallásnak egy hamis képviselője. And for cows, if you go visit the cows, you know their horns are very important to them. És a teheneknek ugye nagyon fontos a szarvuk, hogyha átmentek hozzájuk. So he's taking that horn from that person who's supposed to be the embodiment of Dharma and beating him to death with it. Szóval fogja ezt a szarvát annak a személynek, aki a vallás képviselője kell, hogy legyen, és agyonveri vele. When Krishna did that, the gopis, they said, Krishna, now we can't, because Krishna wanted to embrace the gopis said, no. You're contaminated, Baba. És amikor ezt a gópik meglátták, és Krishna utána meg akarta ölelni őket, you committed the sin of killing a cow, a bull. Elkövetted ezt a bűnt, megöltél egy bikát, egy tehenet. Krishna said, no problem. Krishna mondta, hogy hát nincs I'll probléma. call for all the sacred rivers. Az összes szent And I'll take baths here. hívom, és ott megföldöm. Krishna stuck his heel in the ground. A sarkát belenyomta a földbe, And he called out. és kiabálni kezdett. You know this verse? Ismeritek ezt a verset? Gange Chadyamane Chaiva Godavari Saraswati Narmade Sindhu Kaveri Jalesmin Sanidim Kuru. He called for all the different sacred rivers. Hívta az összes szent vizet, And Krishna took bath. és megfürdött. He said, I don't have to go on pilgrimage now. I'm purified of my sins. Megtisztultam a bűneimtől, nem kell zarándokútra mennem. And he told the gopis, see, I did something productive. Látjátok, mondta a gópiknak, én I've created a tervét, sacred kund. egy produktív dolgot, egy szent tavat teremtettem. And what have you gopis done? És ti mit csináltatok? You haven't done anything. Semmit nem csináltatok. You just give me a hard time all the time. Csak piszkáltok. And Radharani said, we'll also make a kund. És Radharani mondta, mi is csinálunk egy tavat, And it'll be better than your kund. és jobb tó lesz, mint a tiéd. And Krishna then he said, my dear Radha, you can take help. All the sacred rivers from my kund can go in your kund. Kedves Rádhám, elfogadhatod a segítségemet, az összes szent víz átmehet a te tavadba az én tavamból. Radharani said, nem. Your kund is contaminated with the sin of killing a cow. Dehogy is, hát a te tavad az be van szennyezve a tehén megölésének bűnével. So she got all the gopis together, and with their kankana, with their bracelets, they started digging a kund. Az összes gópit odahívta, és a kankanyájukkal, a karkötőjükkel kezdték ásni a tavat. And they started to bring water from Manasi Ganga. És hoztak vizet a Manasi Gangából. And then Krishna called for the personified personality of all the sacred rivers in Krishna Kund, Shama Kund. És aztán Krishna hívta a szent vizek megszemélyesítőjét Krishna Kundban, Shama Kundban. And that personality went to Radharani and prayed. És akkor ez a személy oda ment Radharanihoz és imádkozott. Hey Radhe, please be kind. Radhe, kérlek, legyél kegyes. Please may we serve you. Hadd engedd meg, hogy szolgáljunk téged. And Radharani, she allowed, and then all those sacred rivers went into Radha Kund. És Radharani megengedte, és akkor az összes szent víz átjött Radha Kundba. And Krishna pronounced at that time, he said that your kund is more important than mine. És akkor Krishna bejelentette, hogy a te tavad az fontosabb, mint az enyém. And I'll always take shelter of your kund.
és mindig a tavadnál fogok menedéket keresni. So I was thinking about Aristasura in Radha Kund. Szóval gondolkodtam Aristasúrán és Radha Kundon. Arista, the word arista is a samaj. It's a compound word in Sanskrit. Az arista szó egy összetett szó. Rish means to harm or to cause damage. Rish az a kárt okozni. And so with the prefix it means without damage, arista. Arista az azt jelenti, hogy nem okoz kárt. And the word arista, means auspicious. És ez az arista szó azt jelenti, hogy kedvező. It means not harmed. Vagyis nem okoz kárt. So why is he called Arista? Miért hívják így? Now, in Sanskrit, many times the names of demons, there's some irony given. A démonok nevében a szanszkrit nyelven sokszor ilyen ironikus leírás van. So he's called Arista, Aristának hívják, which means safe, or unharmed, auspicious. ami azt jelenti, hogy biztonságos, kedvező, nem okoz problémát. But his whole business is to create fear and chaos and destruction. De az egész dolga csak az, hogy káoszt és pusztítást okozzon. So another meaning of Arista is someone who can't be hurt. Aristának egy másik jelentése, hogy valaki, aki nem lehet Now bántani. maybe he's named like this because he's thinking, I can't be hurt. Lehet, hogy azért hívják így, mert ő azt gondolja, hogy őt nem lehet bántani. But Krishna then killed him, showing that there's no material arista that is truly invulnerable. There's no power which is really invulnerable. Nincs olyan anyagi hatalom, arista, aki valójában sebezhetetlen. I'm almost finished. But the word arista also in Sanskrit means some bad omen, something evil. De arista valami rossz óment is jelent. Paradoxically, it means both things. Mind a kettőt jelenti ellenmondásos módon. So what does arista mean then? Akkor mit jelent az arista? And why is it that Kavi Karnapur doesn't write about arista? És miért van az, hogy Kavi Karnapur nem ír róla? So arista means something very auspicious. Arista akkor azt jelenti, hogy valami kedvező. And because of arista, Radha Kund appeared. És miatta jelent meg a Radha Kund. But arista is also inauspicious De az arista az a kedvezőtlen is, because it indicates that Krishna's Braj Leelas are almost over. mert azt is jelzi, hogy Krishna Braj-lilájának majdnem vége. And after the killing of Keshi, then he's going to leave with a Krura. És Kési megölése után el fogja hagyni Braját Akrurával. So Aristasura Leela represents both things, two things. Aristasura lila mind a kettőt jelenti. The auspicious appearance of Radha Kund. Radha Kundnak a kedvező megjelenését, And in that sense, Arista also means something, the culmination of something. és ebben az értelemben Arista valaminek a tetőpontját is jelenti. And Radha Kund Prakat is a culmination of all the Braj Leelas. Radha Kund Prakata az az összes Vajjilának a tetőpontja. And after Krishna killed Arista and Radha Kund appeared, he did Ras Leela with the gopis on the bank of Radha Kund. És miután Krishna megölte Aristát és a Radha Kund megjelent, akkor ők Rászalilát jártak ott gópik. So it's a fulfillment of everything. Tehát ez mindennek a But it's beteljesedése. also very inauspicious De nagyon kedvezőtlen is, because the next day Krishna leaves Braj. mert másnap elmegy Krishna Vrindávanából. So I'm going to stop there before I get in really big trouble. Itt most megállok, mielőtt nagyon nagy bajba kerül. Anyway, thank you all very much. And Ranjan Maharaj, thank you. And Krishna. It feels very special to be able to get such amazing association. Nagyon különlegesnek érzem azt, hogy ilyen csodálatos társulást kaphassak. But just please forgive me, Maharaj. I don't want to become Mada, Drista, and Udanga. De kérlek, bocsáss meg, és nem akarok madává